adomány. Idén is segített a rászorulóknak a Balatonszemesi Adománybank. Adventi varázs, 250 táncos állt színpadra Kaposváron. Beigli, számos elkészítési mód van a karácsonyi édességre. Jó estét kívánok, Önök a Somogy Televízió híradóját látják. Meleg ételt, langallót, szaloncukrot juttatott el a rászorulókhoz a Balatonszemesi Adománybank. Több mint 100 helyi és környékbeli családnak varázsolták könnyebbé a mindennapokat az adományokkal, amelyet önkéntesek segítségével juttattak el a házakhoz. Kettő megy bele? Egy zsákba? Jó. Igen. És akkor itt meg is vagyunk. Nagyon jó. Babgulyás, mákos guba, beigli, langalló és szaloncukor került minden csomagba a jó szívű felajánlásoknak köszönhetően, amelyet a gondos csomagolás után juttattak el a kiválasztott családokhoz. Az első alkalommal megszervezett közösségi főzésben is partnerek voltak az érintett önkormányzatok. Elsősorban két jó lelkű önkormányzati, a Balatonszemesi és Balatonösszödi önkormányzati. Viczmann képviselő is támogatott minket, illetve sok-sok önkéntes, akinek a közreműködésével létrejött ez a közösségi főzés, amit elsőként csináltunk. Ez egy ilyen első fecske, de reméljük, hogy nyarat csinálunk vele különben, mert úgy érezzük, hogy jól sikerült. Balatonszemes vezetése büszke az Adománybank munkásságára, és amiben tudják, segítik a szervezők, önkéntesek munkáját. 4 éve működik az Adománybank, azóta minden évben szervez ilyen karácsonyi adományról szóló eseményeket. Az önkormányzat és a hivatal mindig nagyon aktívan részt vesz. Már a kezdetén, amikor összegyűjtik például a ruhákat, a játékokat, a művelődési házat, otthont, gyakorlatilag karácsony előtt, mint egy raktár, úgy feltöltik a művelődési ház egyik termét. Hoztunk egy kis karácsonyra való beiglit, fogadja szeretettel. Ebben van egy kis szaloncukor, egy kis babgulyás, és alatta pedig mákos guba. Már Béláné már több mint egy évtizede él egyedül a családi házban. Jól esik neki a gondoskodás, és mint mondja, örül, mert karácsonykor egyik lánya meglátogatja. Éppen most beszéltem a lányommal, jönnek le, vasárnap 24-én jönnek le. Épp azt beszéltük volna meg, hogy melyik nap jönnek, hogy 24-én vagy 25-én. Úgyhogy itt lesz felállítva a karácsonyfa. Lesz karácsonyunk. Csak még egy pár óráim hagy legyenek az életből. A térség országgyűlési képviselője maga is 14 éve segít a rászorulókon advent idején. Az Adománybank adományozásaiban is a kezdetektől segítő szerepet vállalt. Néhány évvel ezelőtt Szemesen egy egészen kiválóan egyedi, és azt gondolom, hogy rendkívül humánus, rendkívül szociális és rendkívül az emberekre valóban odafigyelő kezdeményezés látott napvilágot a Szemesi Adománybank létrejöttével. Én azt hiszem, hogy ők azok, akik valójában tudják, hogy itt Szemesen, Összödön és a térségben, környező településeken, hol élnek még olyan rászorulók, akiknek ezek az adományok, ezek a csomagok, egy tál meleg étel, egy kis szaloncukor, mákos guba, vagy éppen langalló, vagy éppen a mai napon osztottunk még ezen kívül bab gulyást is, valóban jól jön, és szebbé tudja varázsolni számukra az évvégi ünnepkört. Hozzájuk csatlakozva, folytatva az elmúlt években egészen kiválóan alakuló együttműködésünket, örömmel tettem újabb felajánlásokat, és remélem, hogy ezzel az Adománybank munkájának segítője tudok lenni, és nagyon-nagyon bízom benne, hogy a betlehemi csillagfénye nagyon sok ember arcára így örömet tud varázsolni, hiszen vannak, akik egyedül élnek, vannak, akik nem tudnak családi körben ünnepelni, és talán egy kedves szó, egy ölelés, és az a kis adomány, amit ilyenkor ide házhoz tudunk hozni, ez valóban örömet tud nekik szerezni. Áldott ünnepeket kívánok ezúton is nekik. A Balatonszemesi Adománybank segítségével ma csak nem 100 somogyi család örülhetett a karácsonyi finomságoknak. Így már elmondható, hogy nem csak Balatonszemesen, de Somogyban is körbeért a jóság. A kormány korábban már vállalta, hogy a jövő évtől a pedagógusok bére átlagosan 10%-kal emelkedik, ám még ennél is nagyobb béremelésre számíthatnak a szakmában dolgozók, Orbán Viktor elmondása szerint. A kormányfő elárulta, ahhoz, hogy mindez hivatalossá váljon, egy levélnek még meg kell érkeznie Brüsszelből.
január 1-től átlagban 32,2%-kal, majd az azt követő két évben lépcsőzetesen növeli a kormány a pedagógusok bérét, jelentette be Orbán Viktor miniszterelnök újságírói kérdésre válaszolva csütörtöki nemzetközi sajtótájékoztatóján. Nekünk kell kapnunk Brüsszelbe egy levelet, amely fölhatalmaz bennünket arra, hogy az emelést megtegyük, ez fölhatalmaz, amely biztosít bennünket arra, hogy a béremelés bizonyos százalékát Brüsszel ki fogja fizetni. Ez bármelyik pillanatban megérkezhet ez a levél. Mi elkészítettük azt a tervünket, hogy ha a levél megjön, akkor mit fogunk tenni. Az a tervünk, hogy megindítunk egy 3 éves bérfejlesztési programot. Amiket számokat majd most mondok, azok átlagban értendők. Tehát pedagógusok átlag jövedelmét illetően. De ott lesz természetesen teljesítményfüggő földrajzi elhelyezkedés, tehát belső különbségtétel lehet, de összességében a számok, amiket mondani fogok, az átlag jövedelmet illetően, azok stimmelnek. Tehát 3 fejezetre bontjuk a béremelési programot. 2024. január 1, 2025. január 1, 2026. január 1. És 2024. január 1-től, ami azt jelenti, hogy a februári fizetésekben látható módon 32,2%-os béremelést akarunk végrehajtani. Adventi varázs címmel szervezte meg közös karácsonyi műsorát az Együd Árpád Alapfokú Művészeti Iskola és a Somogy Tánc Együttes. Az eseményen csaknem 250 táncos állt színpadra. A nagy érdeklődés miatt dupla előadással készültek a fellépők. Hosszú évekre vissza tudunk tekinteni, tulajdonképpen múltja van annak, hogy a Somogy Táncjutás és az Együttművészeti Iskola közös karácsonyi este tart évről évre, természetesen pandémia ide alatt nem tudtunk, de hála Isten most megint lehetőség nyílt rá. Ez azt jelenti, hogy itt ma este a két előadásom, hiszen annyi néző érdeklődő volt az előadásokra, hogy kettőt kellett belőle rendeznünk. Délután 3-kor és most 6 órakor lesz egy előadás, az azt jelenti, hogy közel 700 néző és több mint 250 táncos, aki a színpadra lép, kicsiktől a nagyokig. Tulajdonképpen mi ezt azért szeretjük, ha karácsonyról van szó, akkor a szeretet, a család, az együtttartozás alkalmával az volt a célunk, hogy olyan jelesnapi szokásanyagokat varázsoljuk a színpadra, ami az adventi időszakra jellemző, természetesen néptánccal fűszerezve, hiszen az a fő profilunk, és ilyenkor a egészen piciktől, szinte az óvodásoktól a nagy Somogy Táncjutásig, a felnőttekig mindenkit láthat a közönség. Készültek rá a gyerekek, 3 órakor már lement egy előadásunk, hála Isten, nagyon jól sikerült, úgyhogy bízunk benne, hogy a 6 órással is ugyanez lesz a helyzet. A Csalafinta csoportba járok, ami most együtt van a Palánta csoporttal, és emellett még a Somogyba is táncolok. A Csalafinta és a Palánta csoporttól egy mezőségi szám ma készültünk, ez volt a tavalyi számunk is, ezt tudjuk most elő idén karácsonykor is. A Somoggyal 3 szám van, a fiúknak a Györgyfalvi, és van még a Kaloteszegi, és a végén a Rábaközi. A iskolának az összes csoportja fellép gyakorlatilag, de nem csak a néptáncosok lépnek föl, ők a színpadon színesítik az adventi, illetve viszik az adventi híreket gyakorlatilag mindenkinek és a jó kívánságokat, hanem a képzőművész tagozatunknak, a gyerekeinek a kiállítása pedig látható elvileg az alsó térben, és ott meg lehet nézni, így már hangolódva a műsorra. Hagyományápolása gyakorlatilag, tehát lucáztak, betlehemeztek, a szenteket megénekelték, itt annyival több egy picit a műsor, hogy színesileg tánccal gyakorlatilag, illetve hát az adventi gálán 2 csoport tudta képviselni a művészeti iskolát, itt pedig az összes csoport a legkisebbektől, a sergőktől gyakorlatilag a legidősebb csoportig mindenki itt van a színpadon. A gyógyszertárak december 24-én csak déli 12 óráig fogják biztosítani az ellátást. Az ügyeletes gyógyszertárak szenteste is nyitva lesznek majd.
közölte a Nemzeti Népegészségügyi és Gyógyszerészeti Központ az MTI-vel. A tájékoztatás szerint december 25-én és 26-án az ügyeletes gyógyszertárak mellett a 0-24 órás nyitvatartású, valamint az ünnepnapokon is működő gyógyszertárak állnak majd rendelkezésre. December 31-én és január 1-én a 0-24 órás nyitvatartású, az ünnepnapokon is nyitvatartó, valamint az ügyeletes gyógyszertárak biztosítják majd az ellátást, ismertette a központ. A közleményben kiemelték, hogy az ünnepi időszak előtt kiemelt fontosságú a rendszeresen alkalmazott készítmények időben történő beszerzése. Idén 526 ezer forintot licitáltak össze az adományozók a siófoki Mézeskalács városból. Ez az összeg a 13 éves Vivien fejlesztését segíti majd. A kislány koraszülöttként oxigénhiányosan agyvérzéssel született, emiatt mozgása és beszéde súlyosan korlátozott. Fejlesztő foglalkozásokon vesz részt a Máltai Szeretetszolgálat fejlesztő iskolájában. Családjával arra törekednek, hogy mozgása és beszéde folyamatosan fejlődjön. Az egyik legmeghatározóbb karácsonyi édesség a beigli a magyar családok körében. Szinte nincsen olyan háztartás, ahol ne szerepelne valamilyen ízesítése az ünnepi asztalon. Sok háziasszony azonban félve áll neki elkészítésének, mivel kényes sütemény hírében áll. Készülnek a beiglik ebben a kisbajomi házban. Orbán Ágnes szerint bár sok háziasszony óckodik a karácsonyi finomság elkészítésétől, sokkal könnyebb elkészíteni, mint gondolnánk. Mindössze néhány praktikus tanácsot érdemes megszívlelni. Van egy családi recept, mindig érdemes figyelni, mert lehet, hogy hibás, mondjuk a recept nem írta át a nagyi, mégse kellett bele annyi víz, csak már nem írta meg. Fél marék az ugye, mondjuk például nekem is a nagymamámnak fele akkora keze volt, mint nekem. Tehát alapvetően egy jó recept. És egyébként nem olyan, tehát van egy pár trükkje, és hogyha ezt tudjuk, akkor tehát rémegyszerű például a tészta, az egy pozsonyi tészta, egy alaptésztát, ezt meg lehet keresni a neten. Ott annyi a lényeg, hogy hűtsük, minden fázisnál hűtsük, amikor kész van, ezt előtte este is meg lehet csinálni, mert ez egy félig élesztős tészta, de az a lényeg, hogy ne kelljen csak akkor, amikor berakjuk ugye a sütőbe. A másik az a töltelék, ugye sokan vízben főzik fel, az sem kell, mert igazából minél több a víz tartalma a tölteléknek, annál biztosabb, hogy a gőz miatt meg fogja repeszteni. Hiába lukasztjuk ki, azt utána összekeleszti a kis lukat, és ugyanúgy szétreped. Tehát ott pedig egy cukorsziruppal kell dolgozni, és azzal kell ugye a mákot, a diót, vagy amit tölteléknek választunk, leönteni. Hát ezek a trükkök, a másik az, hogy töltsem meg, hogy forgassam be, hogy egy kis keretet kell hagyni a tésztánál, és akkor megvan ugye a technika, és ugye hajtott fele van alul, akkor szintén a repedést ugye gátolja, hogy ne repedjen ki, a szurkálás az nagyon fontos, és hogyha szép márványosat szeretnénk, mondjuk ez inkább már csak ugye dekoráció, akkor ne egy teljes tojást verjünk fel, hanem válasszuk ketté a sárgáját és a fehérjét, és először a sárgájával lekenjük, hűtőben megvárjuk, míg teljesen tapintást, tehát bőrszárazra megköt, és akkor utána a fehérjével is lekenjük. A fehérjével minél többet engedezzük, annál jobban meg fog repedni, annál szebb márványos lesz, utána megszúrjuk, és akkor 180 fokon mehet a sütőbe. Nem kell nagyot csinálni, tehát ez is, hogyha a tésztát úgy adagoljuk ki, elég, ha egy 450 g-os kis beiglik, jobban el is állnak, kevésbé fog ugye szintén repedni, tehát nem azon, hogy egy óriás rudat azzal kell küszködnünk ugye a töltéssel, meg minden mással. Tehát ezeket a trükköket betartva igazából én szerintem nyugodtan mindenki álljon neki egyébként meg, van erről egy vicc, hogy ugyanolyan finom kanállal is. Tehát egyébként, ha véletlenül kirepez, vagy bármi gond van, senki ne essen kétségbe, az ízek jók, akkor megeszi azt szerintem örömmel a család. Már sokáig a diós és a mákos beigli volt a meghatározó íz a klasszikus karácsonyi süteménynél, mára egyre többen készítik különféle ízekben. Én szerintem nem baj, ha újítunk klasszikus recepteken, ugye a saját ízlésünk, vagy hát kreativitásunk szerint. Meg hát ugye az a lényeg, hogy amit szeret a család, akkor rakjuk bele azt, nem? Mert ugye fogjon el, mert nem azért sütjük, hogy utána kidobjuk esetleg, vagy nem tudom, ránk száradjon. Ugye nyugodtan lehet újítani, meg hát egy csomóan megszorják mindenféle aszalványokkal, akkor ugye a gesztenyés beiglis most már nagyon divatos. Ugye nyugodtan kísérletezzünk, nézzünk recepteket, próbáljuk ki, és akkor ami kell otthonra, azt süssük. Ágnes szerint ugyanakkor fontos, ha megtaláltuk a család kedvenc receptjét, azt pontosan jegyezzük fel, hogy a következő években, évtizedekben is ugyanolyan ízletes beigli kerüljön az ünnepi asztalra. Adomány. Idén is segített a rászorulóknak a Balatonszemesi Adománybank. Adventi varázs, 250 táncos állt színpadra Kaposváron. Beigli, számos elkészítési mód van a karácsonyi édességre. Friss információkért, videós tartalmakért kattintsanak a Somogy Televízió Facebook oldalára vagy YouTube csatornájára.
Én köszönöm megtisztelő figyelmüket, ennyi fért mai híradónkba. Tartsanak velünk holnap este is, további kellemes időtöltést kívánok, viszontlátásra!